SimSport TV. A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu, hírek a szimulátorversenyzés világából. Köszöntöm a SimSport TV minden nézőit ezen a kora esti órán. Szerda van, ami a Hoptóval egyenlő, és hogyha Hoptó, akkor vagy Golden, vagy VTCC. A képen látottak alapján most ez utóbbival tudunk szolgálni, jó magam Búj Kárpád volnék, operatőrtársam pedig nem más, mint Réti Attila. Vágjunk is bele egyből a közepébe, mivel már az időmérő felénél járunk, egészen pontosan 5 másodperc múlva van féltáv, és jelenleg két Chevy vezeti az időmérőt, méghozzá Gabesz és Fekete 0012 sorrendben, tehát egy gyári Chevy és egy bambú Chevy jelenleg az élen, mind a ketten 1.52.9-es idővel, még egyetlen egy versenyző tudott bemenni 53-as köridő alá, ez pedig Neil, aki jelenleg az élmezőnyben az egyetlen szálltos, és ha már szállt, akkor említsük meg egy pillanatra a tesztidőket, ugyanis egészen pontosan Neil vezette a hotlapszat még a verseny előtt, és ez jelenleg is így tart. 1.52.503-as idővel az egyetlen szálltos az első 10 versenyző közül. Aztán inkább Chevy dominancia volt, mint hogy BMW, mivel Dani Papa lett a második, szintén 1.52.5-ös idővel, aztán Gazsó, azaz Gáspár Zsolt a harmadik helyen végzett a BMW-vel 1.52.6-os idővel már, aztán Gabesz és Fekete a negyedik, ötödik helyen két Chevyvel, ők most jelenleg vezetik az időmérőt, Tusé és Balazsinyó a két BMW-vel 52.9 és 53.2-es idővel, aztán Foki, Norcs és Carlos Roll, Chevy, BMW sorrendben 53.3, 53.3 és még egy 53.3-as idővel, ők a 8., 9. és 10. helyen végeztek a teszteken. Na de közben, mikor 6 perc van hátra az időmérőből, Dani Papa vette át ideiglenesen a vezetést 1.52.675-ös idővel, tehát 3 Chevy jelenleg az élen, és akkor keressünk is egy olyan pilótát, aki mértkörön is van, és aki gyors is. Akkor ezt valószínűleg elől kell keresni. Nézzük mondjuk a harmadik helyen lévő Fekete Imit a Chevyvel. Most kezdte meg a mért körét. 2 van Dani Papától. A legjobb köre 2 marad el Dani Papától. És egyébként ugye láthatjuk, hogy a helyszín a Hungaroring, és közben Fekete el is hibázta a második kanyart. Akkor ez valószínűleg a következő körben lesz csak igazán gyors mértkör. Tehát láthatjuk, hogy a helyszín a Hungaroring, el lett halasztva egy kicsit ez a futam. Nem sikerült időben megrendezni, hát most bepótolják a srácok. Ugye ez az 5. nagy díja
a WTCC versenynaptárának, és a 9., illetve 10. fordulót rendezik meg itt. A szokás szerint az első a gördülőrajt, a második pedig az állórajt. Na de miközben ugye Imi hibázott egyet, akkor nézzünk gyorsan Nyírra a 4. helyen. Ő nem rossz idővel jön a Seattal, olyannyira nem rossz, hogy feljön a 2. helyre, és 1/10 belül van Dani papához képest. A Seat még mindig nagyon gyors Nyíl ülepe alatt, úgyhogy a versenyen is, ha tudná tartani ezt a jó teljesítményt, akkor egy izgalmas Chevy Seat párbaj lenne, persze a BMW-ket sem kell leírni. És közben, ha már BMW-kről beszélünk, akkor Gazsó a 6. helyen, a gyönyörű zengős BMW-vel, nem rossz részeredménnyel, 67 000 csupán az elmaradás a második szektorban. Pontosabban most hagyta el a második szektort, ott már 3/10, viszont a saját idejét még mindig javítja, több mint 2/10-del, tehát felugorhat a 4., 5. pozícióba akár. Most már innen nincs sok Gazsónak, 2 visszafordító. Már a második emelet célegyenesre fordítja rá a versenyzőket. És akkor nézzük Gazsó idő eredményét. 52-es idő lesz, az 52.8, ezzel a 3. helyre feljön, a 3. szektorban nagyon sokat javított Gazsó, annak ellenére, hogy mennyit kapott a másodikban. Na, egy BMW az első 3-ban, sőt, olyannyira ott van egy BMW az első 3-ban, hogy teljesen vegyes jelenleg az első 3 rajtkoszka. Chevy az élen Dani papával, Nyíl a második Seattal, és ugye Gazsó a 3. BMW-vel. Aztán Gabesz a 4., ismét Chevy, Fekete Imi az 5., szintén Chevy, a változatosság kedvéért még egy Chevy, Coxival. Aztán jön majd Carlosról a 7. helyen egy másik BMW-vel. Maradjunk egy kicsit Carlosról a 7. helyen, mivel ő is mértkörön van. És őt talán ma még nem is mutattuk, így az élmenők közül, természetesen még sok mindenkit nem mutattunk, de hát ez nyilván a versenyen pótolva lesz. Carlos első szektorban egyébként 2/10 kapott az akkor még pole pozícióban álló Dani papától, viszont Gabesz átvette a vezetést, és így most frissülni fognak az eredmények. Gabesz vezet 1:52.610-es idővel, és ugye bár ő is Chevy is. Hát Carlosról hozzá képest már 8/10-del van elvadva a második szektorban, de ez a saját idejéhez mérten sem a legjobb kör. Azért várjuk meg, hogy mit tud futni Roli a Pro Team-es BMW-vel. Aztán egy kicsit körbenézünk az elején, hogy mi is most a jelenlegi állás egészen pontosan. Nagyon szoros egyébként az eleje, az első 4 pilóta 2/10-en belül. Ebből 2 Chevy, 1 Seat és 1 BMW. Roli pedig marad a 7. 1:54.0-ás idővel, a végén már egy kicsit el is vette. És akkor nézzük meg most az elején Gabesz jelenleg levezető körön. Dani papa második helyen egy nagyon durva körön. Az első szektorban ugyancsak 37 000 az előnye, viszont igen agresszívan dobálja az autót be minden kanyarba. Úgyhogy érdemes megvárni, hogy milyen a második szektora. Ott közben Bud autózik előtte a füvön. Kicsit előrébb Tusit látom a BMW-vel. Nézzük, érkezik Dani papa a második szektorhoz, illetve a második mérőponthoz, ami nagyjából itt helyezkedik el. 142 000-es hátrány, ebből még lehet jó kör a végén, még be lehet ezt az 1/10-et hozni, viszont így nem. Dani papa nagyon lecsúszott az ideális hívről, olyannyira, hogy még a kanyarból is kicsúszott egy leheletnyit. Így már nem valószínű, hogy javítani tud. Közben kint van Nyíl is a pályán mértkörön, mindjárt megnézzük, hogy mit fut az első szektorban, de előbb még Dani papa köridejét megvárjuk. Igen, Nyíl egyébként jó részeredményt futott, nézzük Dani papa körét, 1:54.0, igen, a végén nagyon nagyot hibázott, és akkor váltsunk is a 3. helyen köröző Nyílra, aki a tesztidők alapján a pole pozícióba várható.
és az első szektorban 71 000-es előnyt kovácsolt magának. És egyébként Dani Papa már nem is tud több kört futni, őt már leintették. Gabesz bent áll a boxban, tehát az első két hely már nem tud beleszólni az időmérő állásába. Ha Nyíl megelőzi őket, akkor nincs mese, ővé lesz a pole pozíció. Mivel az első 6-ból szinte már csak ő van kint. Második szektorban 65 000-es hátrányban van Nyíl, az még hozható, csak nem szabad hibázni. Igen, nem, hogy nem kell, nem szabad, egyenesen tilos. Na nézzük a szátot, nagyon szűken fordul. Ott előtte Mumust látom a ladával. Hát őt nem kell senkinek sem bemutatni. Célegyenes ráfordító is nagyon szép és szűk, jó a kigyorsítás. Na nézzük, Nyíl, mi lesz ebből? 1.52.9 marad a harmadik Nyíl, és ezzel nagyjából az élmezőny ki is alakult. Ha csak Tusit nem vesszük figyelembe, a 7. helyen 145 000-es hátránya van Gabeszhez képest, viszont 2 javítja a saját körét. Még Tusi beleszólhat az élmenők dolgába. Nagyon komolyan beleszólhat. Nézzük Tusit. Már csak ő van kint a pályán, a célegyenes ráfordító. Nem szabad elhibázni. Hát ebből egy nagyon-nagyon jó kör lehet. Ezzel akár a 4. hely környékére is feljöhet. Tusi 1.51, 1.52, 1.53.0. Csupán egy pozíciót javít a végén egy kicsit, hogy Lecik hibázott, vagy nem volt elég gyors. Ezzel maradt tehát Tusi a 6. Na akkor fussuk át, hogy alakult ki az időmérő végeredménye. Első tehát Gabesz a Chevyvel, második Dani Papa szintén Chevyvel, tehát Chevy első sor. Aztán Nyíl a Seattal, Gazsó a 4., Feketemi az 5., Tusi a 6., Coxi a 7., Carlosról a 8., Acer a 9., 10. helyen Foki, aztán őt követi ez a mezőny egyetlen ladás versenyzője Mumus a 11. helyen, Norcs a 12., Sirhan Péter a 13., Edem a 14., Bud a 15. helyen, és Zsolt 25 foglalja el az utolsó rajtkockát, a 16. pozíciót. Mi most elmegyünk egy gyors ajánlóra, és rögtön jövünk a warm-up-pal. A SimSport TV és az Arrows of Hungarian's Army új sorozattal jelentkezik. World of Tank Show, az interaktív műsort 2 hetente láthatod a legfrissebb vadhírekkel, tankopédiával és sok más extrával. SimSport TV, Magyarország vezető szimulátoros tévéje, ahol a lánctalpak mindent eltipornak.
That first beat is right on time, right on top, like it's a time. That first beat is right, it's a time. That.
A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu. Hírek a szimulátor versenyzés világából. Vissza is tértünk a bemelegítő edzés hátralevő 2 percével. Egy próbarajt is már lezajlott. És egyébként nem voltak komolyabb problémák. Az szokásos óvintézkedést megtették az adminok, és a verseny rajtja már zökkenőmentesen fog lezajlani, ez már egészen biztos. Ugyebár az első versenyen gördülő rajt lesz, aztán amit elérnek a fiúk pozíciót, az első 10 hely megfordul, és az lesz a második verseny rajtrácsa, ahol viszont már álló rajt lesz. Na, és közben vagy az utolsó ellenőrzés, az úgymond becsekkelés, mindenki itt van-e. És ha R-Faktor Józsi azt mondja, hogy verseny van, akkor az azt jelenti, hogy mindenki itt van, tehát hamarosan elindul a verseny felvezető köre. Nagyjából még 20 másodperc van mindenkinek arra, hogy kimenjen a rajtrácsra. És ahogy említettem, Chevy 1-2, ami az időmérő végeredményt illeti. Meglátjuk, hogy a verseny hogy alakul ilyen tekintetből. Már mindenki kint van. És ugye ne tévesszem meg senkit, amikor kigyulladnak a piros lámpák, az most még nem a verseny rajtját jelzi. Csupán a felvezető kör indulását. Ettől függetlenül a piros lámpák kigyulladtak, és elindult át a felvezető kör Gabesszal az élen, aki a gyári Chevyvel jön, és akkor azért fussunk át még egyszer rajtrácson. Tehát Gabesz ugye polpozíciós, mögötte jön Dani papa, szintén Chevy, Nyíl, Seat, Gáspár Zsolt, azaz Gazsó, az Engő BMW, Fekete Imi az 5. helyen Chevy, Tusi a 6. helyen BMW, Coxi a 7. helyen gyári Chevy, Carlos Roll a 8. pozícióból fog indulni a ProTeam-es BMW-vel, aztán Acer a 9. helyről indul majd Seattal, aztán Foki 78 a 10. pozícióban az utolsó gyári Chevyvel, aztán jön Mumus a 11. helyen a Ladával, Norcs a 12. helyen BMW, Sérhan Péter a 13. pozícióból várja majd a rajtot Seattal, pontosabban Chevyvel, mögötte jön Seattal Edem a 14. helyen, aztán Bud a 15. pozícióban BMW-vel, és az utolsó helyen Zsolt 25 egy Seattal. 16-an indulnak tehát el a versenyen. És ugyebár nem lehet elégszer mondani, hogy 2 Chevy az élen, mögöttük egy Seat, aztán egy BMW, tehát az első 4 helyen ott van az összes márka. Kezd kialakulni a formáció is. És ugyebár ha minden rendben, akkor megkapják a rajtjelzést, ha egy kicsit bomladozik a felállás, a formáció, akkor pedig még egy felvezető kör lesz. De bízunk benne, hogy elsőre sikerül elrajtolni. Érkeznek a visszafordítóba, a célegyenes ráfordítóba. A formáció rendben, megérkeznek a célegyenesbe. És ebben a
Ebben a pillanatban megkapják a rajtjelzést. Gabesz jól kapja el a rajtot, Gazsó próbál kilőni a BMW-vel, Nyíl visszacsúszik a 4. helyre, Dani Papa fogja a belső ívet, Gabeszt próbálja védeni, illetve a saját pozícióját is Gazsónak el kell venni, ott hátul az egyik BMW már a füvön, és Nyíl rajtól hatalmasat feljön az érre. Gazsó pedig ott van a 3. helyen, és Gabesz támadja, Dani Papa csúszik vissza a 4. helyre, Nyíl hatalmasat rajtolt a Seattal, pontosabban jól használta ki az első kanyarban a tülekedést. Gazsó még mindig a 2., 3. helyért próbál harcolni, felváltva valamelyik Chevy-vel. És közben Coxey csúszott vissza a 8. helyre, Tusi a 9-re, Foki maradt a 10., ez így a középmezőny. Carlosról jött fel az 5. helyre, Fekete Imit is megelőzvéd. És Acer jött fel a 7. helyre még, ő javított még pozíciót. Nézzük is, hogy ki hogy csatázik. Az élen egyelőre változatlan a helyzet több kanyar óta. Nyílt tehát vezet a Seattal, 2. helyen Gabesz a Chevy-vel, 3. helyen pedig Gazsó a BMW-vel. Nyilván ez még változhat. Carlosról próbál tempót találni, hogy utolérje az első 4-est. De hát ez nem olyan egyszerű dolog. És közben Tusi csúszott meg egy kicsit a 9. helyen, és így megelőzte őt Foki, közben már van egy kiesőnk, Eden. És közben Foki a 9. helyen nagyon rövid féktávot akart venni, és Coxeyba csúszott bele. A gyári Chevy majdnem kiütötte a másik gyári Chevy-t. Kicsit emlékeztet ez a manőver a nemrég látott 2 ladástól, pontosabban Dudukálótól. Na de ez egy másik helyszín, másik kategória. Tusi visszaszerzi tehát a 9. helyet Fokitól a hibájának köszönhetően. Elől pedig Neil meg tudott lógni, és ha jól látom, már egy kényelmes 1 másodperces előnye van, amit a Hungaroringen nem egy utolsó szempont. És közben Foki próbál meg nagyon rövid féktávot venni megint a 10. helyről, és meg is előzi Tusit, ám most szabályosan, lögdösödés nélkül. Foki tehát a 9., Tusi visszaesett a 9., illetve a 10. helyre. Mumus jön a 11. helyen, továbbra is. Hát ő várja, hogy kiessen elő valaki. Hát egyébként nem tud olyan nagy tempót találni, habár most Tusira egész szépen rákapaszkodott, úgyhogy a Lada is hamarosan támadásba kezd. Előrébb pedig még változatlan a helyzet, Nyíl továbbra is vezet, Gabesz a 2., Gazsó még nem tudja támadni a 2. helyen autózó Chevy, Dani Papa egy kicsit lemaradt a 4. helyen, Dani Papára viszont ráakaszkodott Carlosról. Na akkor kapcsoljunk az 5. helyen levő Carlosra. Mit tud kezdeni a BMW-vel? A hátsó kerék meghajtás nem olyan rossz ezen a pályán. Meglátjuk, hogy tud-e tizedeket nyerni Dani Papával szemben, avagy sem. Egyelőre még csak nézegelődni tud, nem tudja megközelíteni úgy igazából a Chevy-t. Elég agresszív féktávokat próbál venni Carlos, hogy minél közelebb tudjon kerülni. Egyelőre egyébként sikeresen. És hátrébb egyébként a 7., 8. helyen megy még egy komolyabb csata, Coxey és Acer között. Ők itt a célegyenesben lehet, hogy tudnak egymással kezdeni valamit, mivel Acer nagyon jó támadó pozícióban van. Na nézzük a Seatot Szélnékban. Hogy tud-e valamit esetleg csinálni az előtt autózó Chevy-vel. És egyelőre nem merte behúzni Acer belső ívre, nem mert támadni. Óvatos, kivár egyelőre. Tusi és Foki csatája sem rendeződött végre le. Ismét Tusi a 9., Foki pedig a 10. A BMW Seat, illetve a BMW Chevy csata még mindig tart kettejük között. Na most Foki a 10. helyről megpróbál egy támadást, mivel Tusi elrontotta a jobbost. Érkeznek a Mansellbe, és Foki már 9-ként fordul el. Azokért az 1 pontokért nagyon nagy csata megy kettejük között. Az első 3, sőt az első
6 pilóta még mindig változatlan pozícióban halad előre a negyedik kör második felében. Észre egy kicsit alábbhagyott Coxi támadásával. Foki viszont kényelmes pozíciót talált Tusival szemben, és azért megérkezett ismét Mumus. Sőt, most, hogy Tusi megcsúszott, most Mumusnak komoly sansza nyílt volna arra, hogy megelőzze a BMW-t. Szegény Mumus ladája egy kicsit már ütött kopott hátul, a rajtnál kaphatta még az ütéseket. Na itt most egy nagyon szép hármas lehet, hogy kialakult. Tusi ismét támadja Fokit a 10. helyen. Mumus pedig próbál elcsípni 1-2 pontot. Erre igen komoly lehetősége van, mert nagyon szépen tudja tartani a Chevy és a BMW tempóját. Megkezdődött az 5. kör már az élmezőnyben. Na most egyelőre Tusinak nagyobb lehetőség van az előzésre. Mumus egy kicsit elrontotta a visszafordító kijáratát. Tusi már belül. Tusinál a tempó előnyre, nézzük, hogy a BMW be tud esni Foki mellé, és Foki elrontja a féktávot, elfékezni, olyannyira elfékezni, hogy még Mumus lök is rajta egyet, finoman arrébb tessékelte, és Mumus a 10. helyen. Tusi pedig a 9. Foki 2 pozíciót vesztett. Ez utóbbi már szeretné is visszatámadni, és visszajönni a pontszerzők közé. Közben hátrébb Norcs és Zsolt 12.-13. helyen is elég nagyot csatáznak. És úgy látszik Norcs feljön a 12. helyre és elkezd üldözni a Tusi, Mumus, Foki féle 3-ast. Bár ebbe azért még Zsoltnak is lesz beleszólása, épp úgy Sirhan Péternek a 14. helyen. Bár a 15. helyen feladni kényszerült a versenyt, Eden pedig ugye még az első körökben kiesett. Tehát 2 kiesője van a versenynek. És nagyon úgy néz ki, hogy most egy pillanatra elcsendesedtek a kedélyek. Minden háború elcsillapodott. A legtöbb előzést egyre a Tusi és Foki mutatta be. A 10. helyen Mumus próbál védekezni Fokival szemben. Ugye itt most a pontszerzés a tét. És Tusi úgy tűnik, hogy így meg tud lógni a BMW-vel. Mert Mumus nem igazán tudja őt támadni, viszont Foki is leszakad a ladáról. Na közben Carlosról az 5. helyen megint olyan közelségbe került Dani papához, hogy szépen lassan itt ki lehetne alakítani egy komolyabb támadást. Sőt, már a célegyenesben nézegeti magának, Carlosról nagyon rövid féktávot akar venni. Nemhogy akar, meg is tette ezt a rövid féktávot, viszont Dani papa aláfordult és vissza tudta előzni. Nagyon szép előzés lett volna, viszont nagyon rövid féktáv volt ez, és majdnem megcsúszott egyébként Carlosról. Szerencsére Dani papa időben jött és visszakocolt egyenesbe. És közben az élmezőnyre tekintünk, ugye még mindig Nyíl vezet. A Seattal mindig Gobesz a második, és még mindig Gazsó a harmadik. Viszont Nyíl futott eddig a leggyorsabb kört, és ne felejtsük el, hogy az plusz 1 pontot jelent bajnoki egységek tekintetében. 1.52, 7.50 egyébként Nyíl a leggyorsabb jelenleg a pályán. Ez most jelenleg számára plusz 1 pontot jelent, amellé a 25 mellé, amit szerezhet az első pozícióval. És úgy látom közben Mumus hátraesett a 11. helyre, tehát Foki megelőzte őt. Történt egy helycsere a 10. helyen, 10.-11. helyen. Ismét Foki van pontszerző helyen, Mumus kiesett a pontszerzők táborából. Ennyi változás történt csupán a pályán, még egy kicsit Carlosról égre tekintettünk. És közben úgy látom Coxi is támadásba lendül a 7. helyen. Házi Chevy csata lesz. Egy nem gyári és egy gyári Chevyvel. Bár most Coxi egy kicsit lecsúszott az előtte autózó Fekete Imiről. Sokkal inkább Carlosról akar megint támadni Dani papával szemben, 4.-5. pozícióban. Most egyébként nem volt rossz az elképzelés Carlosról. Dani papa behúzódott belső ívre, féktávon,
Carlos úr pedig akkor kívülről szerette volna körbeutazni, ez nem sikerült, viszont sokkal jobb kigyorsítást tudott venni, és most kívülről támad a BMW. Egyelőre sikertelenül, viszont Dani papának most már nagyon oda kell figyelnie. A 7. körben járunk, elhagytuk már a féltávot, na meg a féktávot is. Nézzük, Rolly még mindig nagyon agresszívan támadja Dani papát, a Chevy pedig csúszkál. Carlos alatt viszonylag stabil a BMW. És ez úgy látszik, ez a csata, ez megint célegyenesben lesz megrendezve. A kanyargós részeken hiába csúszkál Dani papa alatt az autó, sokkal jobban tud fordulni, és Carlosnál szinte lemarad a Chevy-től. Nem érdekel ők el a célegyenesben, pedig váltsunk a 7. helyen autózó Coxira. Most megint közel van Imihez. Kérdés, hogy tud-e támadni. Meg kell őrizni ezeket az időkülönbségeket, hogy jó szárnyékot tudjon fogni a támadó fél. Na most itt vajon ki fog támadni kit? Mindenki elég messze van az előtte autózótól. Talán Carlosról az 5. helyen nem adja fel. Nem adja fel, viszont itt nagyon-nagyon rövid féktávot kéne vennie Dani papával szemben, nem is sikerül. Viszont Dani papa ismét elfékezte. De nem tudott Carlosról támadni. Nem tudta kihasználni ezt a hibát. Coxi pedig nem tudta megtámadni az előtte autózó feketét. Foki pedig már több mint másfél másodpercre van Mumustól. Tehát úgy látszik, a 10. hely sorsa is szépen lassan eldől. Ha csak nem fog valami komolyabbat hibázni Foki a 10. helyen, akkor a Lada egyelőre esélytelenek tűnik. Nem tudja tartani a Chevy tempóját. Tusi viszont a 9. helyen elkezdett közelebb kerülni Acerhez. Hát akár az utolsó körökre ebből még lehet is valami. Ha tudja tartani ezt a teljesítményt Tusi. Akkor Acer szátja még nagy bajban lehet, és a 8. pozíciója is. Egyelőre viszont még nem tudnak támadni a felek. Ám bár a 2. helyen Gabesz elég közel került Neilhoz, viszont ahogy kimondtam a nevét, abban a pillanatban megcsúszott a Chevy fara. És így most eléggé leszakadt Neiltól. Nagyon közel volt pedig hozzá a féktávon. Lehet, hogy még az első hely sincs lefutva. Viszont egy szád győzelem itt szép lenne. Annak ellenére, hogy 2 Chevy indult az első helyről. Megint nagy a tömeg a középmezőnyben, illetve hát még az élmezőnyben. 4., 5., 6., sőt a 7. pozícióban is. Viszont épp megfelelő távolságra vannak egymástól a pilóták ahhoz, hogy ne tudják egymást megelőzni. Ha csak nem Tusi a 9. helyen, igenis pont hibázott ő is. Az első kanyar kigyorsítása után, sőt most is nagyon oldalt csúszott a BMW. Tusi alatt így nehéz lesz Acert megtámadnia. 9. körben járunk, már nincs sok hátra. Viszont most Tusinak ismét le kell dolgoznia a hátrányát. Humus közben elkezdett gyorsulni a köridők alapján Fokival szemben. Tehát még lehet, hogy a Lada erőre kap. Kérdés ugye, hogy mennyire fogy a gumi a Chevy alatt. Hopp, és közben Tusi megelőzte Acert. Tusi feljött a 8. helyre. Akkor Acer hibázhatott, ha ezt ilyen simán ki tudta használni
Észre hibázott a Mansell kijáratában, már lecsúszott az ideális ívről. Aztán a jobbosban teljesen lecsúszott ki a pályáról, és itt Tusi könnyedén elment mellette. Hát jelenleg a BMW-s a 8. helyen halad. Gabesz továbbra sem tudja támadni nyílt. Gazsó, hát hosszú körök óta kényelmesen a 3. pozícióban. Dani papának sem remeg a keze Carlosról nyomása alatt. Ahogyan Fekete Imi is most egy kicsit meg tudott lógni Coxitól, Coxi tehát a 7. helyen autózik. Mögötte Tusi a 8. helyen. Aztán Észre a 9. Foki a 10. Most még mindig a 11. Norcsa 12. Sirhan Peti 13. Zsolt 25 a 14. és ő már az utolsó a pályán. Tehát jelenleg a mezőny egy Seat szendvicsben tartózkodik. Nyíl az első, Zsolt pedig az utolsó. Az egyet, hogy Carlos az 5. helyen még mindig nagyon közel van Danihoz, de nem tud támadni. Nagyon nehéz előzni a Hungaroringen. Nem csak a VTCC-ben, minden kategóriában. Viszont védekezni sem egyszerű. Dani papa viszont jól csinálja, amit csinál. Ez egészen biztos. És közben Gabesz és Nyíl az első helyen. Igen komoly csata. Gabesz, nem tudom, hogy néhány másodpercig előrébb volt, mint Nyíl. Tehát komoly támadásba lendült a Seat ellen a Chevy. És most Gabesz nagyon ott van. Nagyon ott van Nyíl mögött, Sziárnyékot megpróbálhatna fogni. Viszont most úgy látszik, a kigyorsítással jobb volt Nyíl. Nézzük, be tud esni Gabesz Nyíl mellé. Nyíl már húzódik középre, Gabesz ne tudjon ideális ívet választani a támadáshoz. Viszont kigyorsításon nagyon jó volt a Chevy. Kigyorsításon nagyon ott van a Chevy. Ismét Nyíl mellett halad, fejfej mellett a két autó. Gabesz óvatos, továbbra is. Nyíl mellett próbálkozik minden íven. Nagyon összejött az eleje. És már nincs sok hátra, 11. körben járunk. 13 körös a verseny. Na most Gabesz itt teljesen más éveken autózik, mint Nyíl. Próbálja hibára kényszeríteni az éllovast. Aki akár most a Seat konstruktőr hőse lehet, pontosabban a Seat Lada konstruktőr hőse. Hiszen egyedül a BMW-k képviseltetik magukat a konstruktőrben egykeként. Most úgy látszik, Nyíl egy lélegzetvételnyi előnyhöz jutott. Kérdés, hogy meddig marad ez így. Közben a 7., illetve a 6., 7., 8. helyen, sőt, pontosabban a 7., 8. helyen Coxi és Tusi. Tusi ismét támadásba lendül. És akár megfoghatja a két Chevy-t is. Egyre a kanyargós részeken ez nehéz lesz, viszont Gabesz ismét Sziárnyékban támadja Nyílt a 2. helyen. És most sokkal közelebb tud lenni, viszont Nyíl nagyon okosan megint behúzza belső ívre a Seatot, viszont most nagyon oldalt csúszott az autó, meg tudta még időben fogni, és Gabesz nem tudott olyan jól kigyorsítani, nem akart összeütközni Nyíllal. Nagyon komolyan támadja a Seatot a Chevy. És Tusi pedig megelőzte Coxit. Tusi feljött a 7. helyre. És most már ő van a jobb pozícióban, mivel egy balos kanyar jön. Coxit nem fogja tudni körbeautózni. Legalábbis nem ezzel a Chevyvel.
Gabesz továbbra is változatlanul támadja. Az első helyért nyílt. Már szinte tolja le a pályáról, mert egyértelműen útban van a Seat. A Chevy számára és most nagyon jól gyorsított ki Gabesz, és most talán ő van kedvező pozícióban. Viszont Nyíl egyszerűen bezárta a kaput, nem engedi. Ráterelte a rázókörre és ott Gabesz megcsúszott. Ám nem vesztett ezzel sokat. Nyíl épp, hogy egy 2-3 kanyarnyi előnyhöz jutott. Viszont az biztos, hogy megzavarta ezzel a védekező felet Gabesz. Nagyon komoly támadások, és ez az utolsó körre fog maradni. Ha itt döntés születik, az az utolsó körben fog. Ez most már biztos. Nyíl sem tudja már, hogy melyik ívet válassza, épp úgy Gabesz sem. Teljesen más íveken próbálnak autózni, egyik másik előnyt szerezzen. Na most akkor az utolsó kör. És Gabesz támadja változatlanul a Seatot. Az egészen biztos, hogy BMW győzelem ma nem születik. Itt vagy Seat, vagy Chevy lesz. Hogyha Gazsó fel akar kapaszkodni, akkor az valami csodának kell történnie. Nyílt továbbra is még ott van az első helyen. Nem kell már sokáig kibírnia, hogy megnyerje az első futamot. A 9. fordulóját a WTCC 2012-2013-as Hoptó bajnokságának. És ez azt jelenti, hogy a következő futamon a 10. helyről rajtol, de ez már egy másik történet. Egyelőre ott tartunk, hogy még az sem biztos, hogy eldőlt az első hely. Továbbra is Nyíl elől, a Gabesz a második, viszont nagyon ott van első lökhárító a hátsó lökhárítón és fordítva. Hiába a Hungaroringen még mindig nem lehet olyan egyszerűen előzni. Na most Gabesznek nagyon jó volt a kigyorsítása. Jól szedte ezt a jobbost, kívülről próbálkozik Nyíllal szemben, hát az nem fog olyan könnyedén menni. És Gabesz lehet, hogy megelőz Nyílt. Most ő lesz kedvező pozícióban. Sőt, most egy balos jön és a belső ív sokkal jobb lesz Gabesz számára. És megelőzi Nyílt. Gabesz feljön az utolsó kanyarok egyikében az első helyre. Ennél jobbkor nem is tehette volna, és a célegyenes ráfordítóban már olyan az előnye, hogy Nyíl, ha akarna, sem tudna visszatámadni. És Gabesz az utolsó körben megnyeri a WTCC első hungaroringi futamát. Nyíl bejön a második helyen, Gazsó a harmadik, ők tehát a dobogósok. Dani papa a negyedik, meg tudta őrizni mindvégig Carlos Rolla szemben ezt a pozíciót. Carlos Rolla tehát így az 5. lett, Fekete Imi a 6. Tussi végül a 7. helyre jött be, Coxi a 8. Észer a 9. Foki a 10. ők így a pontszerzők, Gumus a 11. helyen ért célbaladával, Sérhan Péter a 12. Zsolt 25 a 13. és Norcs még a pályán a 14. helyen érkezik a célegyenes elfordítóban, és hamarosan ő is beér, és ezzel vége tehát az első futamnak. Nyíl szerezte meg a leggyorsabb kört az 1.52.750-es köridejével, ami azt jelenti, hogy ő egy plusz 1 pontot kap a második helyet járó 18 pontja mellé. Mi most elmegyünk egy rövid ajánlóra, aztán jön egy kisebb szünet a két futam között, oda csatlakozunk be, aztán jön a második állófutamos rajt. A
Közösségi Életfejlesztési Alapítvány bemutatja legújabb családtagját. Érdekelnek a szimulátoros hírek? Szeretnél tájékozott lenni a szimulátorok világában? Akkor kezd a napot nálunk! www.simracing.hu. Szimulátor, árkádjáték hírek minden mennyiségben. Ahol a száguldásé és a szórakozásé a főszerep. www.autosimulator.eu. That first beat is right on time, right on top, like this. Time.
that first beat is right as time. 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 That. SimSport TV, Magyarország egyetlen szimulátoros televíziója. A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu, hírek a szimulátorversenyzés világából. Vissza is tértünk tehát a második futam bemelegítő edzésével, meg továbbra is a Hoptó. Serfaktor Józsi az áldását adta a második futamra is, tehát amit csak szerettem volna mondani, hogy a második futam bemelegítő edzésével tértünk vissza, de nem, a második futam felvezető körével térünk vissza hamarosan, amint elindul. Természetesen ugye majd még egyszer átfutunk a rajtrácson, hiszen az első 10 helyezett pilóta sorrendje megfordult. Így értelemszerűen aki 10. lett, az most az első helyről indul, aki első lett, az pedig a 10. helyről. A 10. hely fölött változatlan az állás. Na és akkor, mikor, hanem most nézzük is át gyorsan, hiszen az első helyről az előző futam 10. helyezettje Foki indulhat. Őt követi a második helyen Észer, aztán a harmadik helyről Coxi indul, a negyedik helyről Tusi, az 5. helyről Fekete Imi, aztán a 6. helyről Carlosról, a 7. hely Dani Papa, a 8. helyről Gazsó indul, a 9. helyről az utolsó pillanatban került a 9. helyre Nyíl, és az első futam nyertese Gabesz pedig a 10. helyről vághat neki a futamnak. Aztán Mumus a 11. helyről indul a Ladával, Sérhant Péter a 12. helyről, Zsolt 25 a 13. helyről, Norcs a 14. pozícióból, és végezetül Bád a 15. rajtkockából várja az álló rajtot.
Meglátjuk, hogy most hogy fognak alakulni az erőviszonyok. A pilóták visszajelzése alapján egyébként a gumia végére eléggé fogyott. És egyébként Gabesz és Nyíl között volt egy kisebb csevej, amiben eszmét cseréltek úgymond a gumikról, a fékekről. És természetesen gratuláltak egymásnak, de hát ez majd az idő, illetve a második futam után az interjúkban is megtehetik. Hiszen ahogy végzünk a második futammal, mind a két verseny interjúsait meghallgathatjuk. Hát az is elképzelhető akár, hogy mind a két interjúban ugyanazok a szereplők lesznek. Még az is megtörténhet, hogy ugyanabban a sorrendben. De hát nyilván két különböző verseny, két különböző élmény. És az eleje most már lassan egyedi a rajtrácsot Foki vezetésével. Két gyári Chevy az első háromban. Azért a Chevyk nem voltak olyan rosszak ezen a pályán, majd meglátjuk, hogy alakul. Hogy tudnak rajtolni álló helyzetből. Érdekes módon Acer volt az utolsó, aki felsorakozott, ő még egy kicsit állította az autóját, de nézzük, gyulladnak a piros lámpák, és amiatt trükkös, hogy nem fognak kialasztani. Ebben a pillanatban elrajtolnak, Foki nagyon rosszul rajtolt, berakadt, Tusi rajtolt hatalmasat, Tusi az élen, Acer a második helyét próbálja tartani, Carlosról rajtolt még egyszer hatalmasat, ő a második helyre jött fel, két BMW az élen, Tusi és Carlosról, Acer a harmadik helyen, Fekete Imi a negyedik, aztán megérkezik Gazsó, Foki egészen a hetedik pozícióba esett vissza, Coxi a hatodik. Nézzük, Nyíl a hetedik, megelőzni kényszerült, illetve készült Fokit. Nagyon lögdösödnek ott Fokival a hetedik, nyolcadik helyen. A kilencedik helyen Gabesz, és a tizedik helyen Bád, az utolsó helyről Bád. A BMW-k hatalmasat rajtoltak. Nyilván ez nem egy meglepő dolog egyébként a hátsó kerék meghajtással. Viszont Tusi és Carlosról elől nagyon szépet tudnak menni. És azért ott van még egy szállt az első háromban, csak most nem Nyíl, hanem Acer. Gazsó már a negyedik, Fekete Imi az ötödik, hatodik továbbra is Coxi, viszont Foki támad lehetetlen helyeken. Hetedik helyen Foki, a sikánban előzi meg Coxit, az de szép volt. Foki feljön a hatodik helyre. Nyíl viszont egyből támadja Coxit. Most Coxinak a legrosszabb egyébként, mert a két élmenő próbál előrébb keveredni. Nyíl és Gabesz, bár Gabesz most még le van maradva. Elég rendesen. Hát Nyíl próbálja lelökni a pályáról Coxit a 7.-8. pozícióban, tehát nézzük, be tud esni a Szátos. És egy kicsit test-testeni harc. Nyíl most jelenleg előrébb van, viszont egy balos jön, ott Coxit kifékezheti Nyílt, meg is teszi. Sőt, olyannyira megteszi, hogy majdnem Gabesz is beesik Nyíl mellé. Nézzük az elején, Tusi továbbra is vezet, Carlosról a második, Acer a harmadik, Gazsó a negyedik, Fekete Imi az ötödik, hatodik Foki, hetedik Coxi, és ott van mellette Nyíl. Viszont gyors az a Chevy, viszont Nyíl most kifékezheti a Seattal könnyedén Coxit. És szoros, még mindig nagyon szorosan mennek egymás mellett, viszont most Nyíl előrébb van. Nézzük, jön a balos. Ott mit tud kezdeni a Seattal? A Chevy ellen Nyíl. Coxi megpróbálta egyébként az okos húzást. Megpróbált belül maradni, és még mindig ott van Nyíl mellett. Nem tudom már mióta vannak egymáshoz ilyen közel. Viszont most Nyíl meg tudta előzni Coxit. Coxi a 8., Nyíl a 7., Gabesz a 9. helyen próbál közelebb kerülni. Előző futamon szerzett riválisához. Dani Papa a 10., Norcsa 11., Zsolt a 12., Sérhan Péter a 13., Bád a 14., és Mumus az utolsó helyen utazik jelenleg, Mumussal történhetett valami. Ő a 15. most jelenleg. És lassan majd Gazsó kezd egyébként támadásban a 4. helyen Acerrel szemben. Több-kevesebb sikerrel. Lehet, hogy a célegyenesben már
meg tudja támadni az engős BMW-vel Seatot. Már most nagyon közel van Gazsó, és már most kihúzza az autót szélnyékból. Hát legalábbis ami szélnyékot itt tudott szerezni ebben a kis rövid egyenesben. Viszont Acer nagyon ráhajtott a rázókőre, meg is dobálta az autót rendesen. Na akkor most kell Gazsónak észnél lenni, és most kell támadnia. Már most nagyon közel van. Meglepő lenne, ha nem tudna megelőzni Acert, viszont Acer szépen védekezik, amíg tudta, behúzta az autót középre. Gazsó viszont még bejjebb tudott húzódni, és már előtte van, kérdés ki tudja fékezni őt. És sikerült. Igen, Gazsó tárt fején a harmadik helyre. Ha ez nem változna esetleg, akkor Gazsó mindkét alkalommal a harmadik helyen nyilatkozna. Na de még hátra van azért 9 kör. Addig sok víz lefolyik a Dunán. És nyíl közben Foki mellett is elment, tehát már a Seatos a 6. Foki viszont rendületlenül támad vissza, és a 3 gyári Chevy. Ez egyébként egy szép látvány. A 7., 8., 9. helyen támadnak egy Seatot, aki történetesen nyíl. Igen, sűrűn láthattuk tavalyi VTCC szezonban így a Chevyket. Tehát az idei évre ugye már kiszálltak. Ehelyett már csak egy Chevyt látunk az élen. Na de egyelőre most ez a Hoptó. És itt nyíl túltette magát mind a 3 Chevyn nagyon ügyesen, és nagyon elegánsan, és elkezdte üldözni a 4. Chevyt. Fekete Imi személyében. Gazsó továbbra is tartja a 3. pozícióját Acerrel szemben. Carlosról pedig nem tud közelíteni Tusi felé. Tusi egyébként hatalmasat rajtolt, épp úgy Carlosról, de az viszont, hogy Tusi még ennyire elő tud maradni, méghozzá ilyen időkülönbséggel, az nem egy rossz teljesítmény. Bár még mindig csak az elején tartunk, ezt nem győzöm hangsúlyozni. Dani Papa magányosan a 10. utolsó pontszerző helyen körözget. Egyébként időközben ismét nyíl a leggyorsabb kör birtokosa. Most csak 1.53-161-es köridővel. Ám ha még egyszer be tudná gyűjteni a leggyorsabb kör tulajdonosának járó 1 pontot, akkor 2 pontot már szerzett biztosan ezen a futamon. Nem beszélve a második helyéről, és még ugye ne felejtsük el, hogy jelenleg az 5. helyen tart, mivel megelőzte a 4. Chevyt is Fekete Imi személyében. Neil alatt most nagyon megy a Seat, és hamarosan egy konstruktőr társához érkezik meg. Acer felé közeledik sebesen. És Gazsó sem tud elnyúlni Acertől, mivel inkább a védekezésre koncentrál. Jelenleg 3 BMW az élen, 2 Seat követi őket, aztán 4 Chevy, sőt 5 Chevy. Dani Papa a 10. helyen szintén Chevyvel jön. A 3 gyári Chevy egyébként még mindig nagyon szépen előzgetik egymást. Gabesz jelenleg most a 7. megelőzte mindkét vetélytársát, Fokit és Coxit is, sőt Coxi is elmegy Foki mellett, tehát most a jelenlegi sorrend 7. helyen Gabesz, 8. Coxi és a 9. helyen jön csak Foki. És most egy kicsit le is csúszott az ívről. Megint úgy néz ki, hogy a BMW-k szerzik a legtöbb pontot. Már csak abból indulunk ki, hogy az első 3 helyen ők állnak. A bajorok. Viszont ha Neil tudna valamit csinálni ezzel az időkülönbséggel, ezzel a lemaradással Acerrel szemben, miközben megfutja egyébként a leggyorsabb kört 1.53-133-mal. Hát ez mondjuk egy jó kiinduló pont, hogyha a leggyorsabb kört fut. Légüres térben. Így nagyon könnyedén beérheti Acert és Gazsót, és akár a dobogóra is feljuthat. Ami nem lenne rossz számára a bajnokság szempontjából sem, bár ugye erről még korai beszélni.
ettől függetlenül pontokat kell szerezni. Hátrébb közben egyébként elvesztettük Norcsot, tehát megvan a futam első kiesője. Sajnos nem tudjuk meghatározni, hogy mi volt a kiesésének oka. Tehát Norcs az egyik BMW kiesett a versenyből, és most már 6 cruise megy egymás után, a 6-tól a 11. helyig. Sirhan Péter feljött a 11. helyre, és mivel Nyíl megelőzte Feketét, ezért teljesen összerázódtak a Chevy. Egyébként így ezen a kis tabellán, illetve ezen a táblázaton nagyon szépen néz ki, tehát 3 BMW vezet, aztán 2 Seat és 6 Chevy. Ez nagyon jól néz így ki. Ez más kérdés, hogy ez hamarosan változhat, hogyha Nyíl támadásba lendül, például. Igazából a Chevy között, ha történik helycsere, az hát az maximum a gyári Chevy között zajlódhat le. Ők vannak egymáshoz a legközelebb, de ők is másfél másodpercre egymástól. És úgy gondolom, hogy kicsit kezdenek visszalassulni a BMW-k elől, mert Carlosról felé közeledik Gazsó, Carlosról pedig Tusi felé közeledik. Az első két pilóta elkezdett visszalassulni. 54-es köridőket futnak. Még Neil például futott egy 1.53.6-ot. Észer is futhatott volna hasonló köridőt, csak őt feltartja egyelőre Gazsó. De gyorsak a szálltok, csak nem tudnak előzni. Ez egyértelműen kiderül ezekből a képekből, illetve adatokból. Miközben a féltávnál járunk. Most viszont Gazsó megcsúszott a harmadik helyen, meg tudta fogni a BMW-t, viszont Észer igen komolyan ráhajtott arra a harmadik pozícióra, és megérkezett Nyíl is. Két legyet üthetne egy csapásra. És szerintem azt a két egyet le is szeretné ütni. És itt a célegyenesben én úgy gondolom, ebből lesz egy támadási lehetőség Nyíl szempontjából. Sőt, már most nézegelődik Észer mellett. Próbálja itt-ott behúzni az autót, de hát itt még nem érdemes támadni, azzal csak időt veszít. Na most nézzük akkor Nyíl mire képes, szélárnyékban. Tartja Észer tempóját, nem úgy néz ki. Hát egy rövidebb féktávval esetleg megcsinálja azt a rövidebb féktávot. Elég keményen elfékezte a jobb első gumit, viszont meg tudta előzni Észert. Volt benne egy kis bodycheck, de hát ez a túrautóban megengedett. És Nyíl már a negyedik. És most Gazsót kezdi el üldözni, és lehet, hogy ő most megcsinálja azt, amit Észer nem tudott körök óta. És megelőzi a BMW-t. Gazsó alatt nagyon inog az Engő Motorsport csodautója. Elég instabil az a BMW, Nyíl pedig hát jön, elég komoly tempóval jön. A győzelmet már nem is szerzi meg, azért Nyíl, mivel Tusi elég messze van, bár semmi sem lehetetlen, azért egyértelműen kiderül, hogy elég vérszomjas, mivel az előbb az utolsó pillanatokban vesztette el a nyerő pozíciót. Viszont Gabesz nem képes ilyen erejű előretörésre, ő még a 7. helyen beragadt. Az előző dobogósok közül egyértelműen Gazsó áll a legjobban, mivel ő épp második-harmadik pozícióját készül begyűjteni, viszont ehhez lesz egy-két szava Nyílnak is. Na nézzük akkor a 4. helyen autózó Nyíl Seatját.
Egyelőre még messze van Gazsó. Nem is tudsz szélnyékot fogni, én úgy látom. Sőt, igen. Ebből egyelőre még nem lett semmi. Kevés szó esett a ház elejéről az utóbbi néhány körben. Tusi továbbra is vezet több mint 2,5 másodperccel a második Carlosról előtt. És a BMW dobogó teljes legyen, Gazsó jelenleg a harmadik. Viszont ugye láthatjuk Neil szempontjából, hogy nagyon közelít a dobogó felé a Seat. És főleg, hogy most Gazsó hibázott is egyet, még a Mansell előtt. Így most Neilnak megnyílt a lehetőség. 5. helyen Acer halad, 6. Fekete Imi, 7. Gabesz, 8. Coxi, 9. Foki, 10. Dani Papa, 11. Sirhan Péter, mindannyian Chevyvel. Aztán Zsolt 25, egy Seattal, a mezőny üde színfoltja az egyetlen Lada, Mumus, és egy Báda 14. helyen már kiesett szintúgy Norcs. Na és akkor ismét Neil figyelem középpontjában, aki a harmadik helyet szeretné megkaparintani. Nagyon közel tudja tartani az autóját Gazsóhoz. Ez nem lehet rossz, ez nem lesz rossz. Megint nagyon közel tud maradni, egy jó kigyorsítás kéne, viszont ott a BMW-nél az a kigyorsítások terén. Hát nézegelődik nyilván, viszont egyelőre ez még felesleges. A 9. körbe léptünk át. 4 kör van ezzel együtt hátra. Viszont Gazsó nagyon csúnyán keresztbe csúszott az első kanyarban, a féktávon. Ennek ellenére meg tudta őrizni a harmadik pozíciát, viszont a gumiknak adott rendesen, és most Gazsó ismét lecsúszott az ívről, Neil pedig beszúrja a Seatot. Meg tudja előzni Gazsót? Meg tudja előzni Gazsót. Neil a harmadik. Ismét dobogón a Seat. Ez szép volt. Gazsó visszaesett tehát a 4. helyre. Acer próbálja tartani kettőjük tempóját. És jönnek azért szépen lassan a Chevyk is. Gabesz elkezdi támadni konstruktőrtársát a 6. helyért. Tehát egyelőre még csak nézegelődni tud egyik Chevy a másik Chevynek. Ám a célegyenesben lehet ebből egy komolyabb konfliktus akár. Elmondó vagyok, maradjunk egy kicsit Gabesz kamerájában. Most mondjuk pont beszitált alatta a Chevy. De ettől függetlenül elég közel tud maradni Fekete Imihez. Na most kéne közel maradni a célnyes ráfordítóba. Hát... szaros. A végén egy rövid féktával be tudna esni. Nem. Nem tudta megfogni a szélnyéket a vetélytársának. Sőt, Gabesz még le is csúszik az ívről. Sokat nem vesztett vele ugyan, de azért csúnyán elfékezte az előső gumikat. És egyébként Neil elkezdett közelíteni Carlosról felé. Bár még utol kell érni és még meg is kéne előznie, tehát erre már valami kevés esélyt látok. De ettől függetlenül nem adta fel a Seat rutinos pilótája. Gazsó pedig próbálja megőrizni a 4. pozícióját Acerrel szemben. Sőt, most Gazsó hibázott is, Acer még egy kicsit lökött is rajta. Nem tudta kikerülni
Észer Gazsót, így megelőzi őt és feljön a 4. helyre a Seat. Tehát Gazsó hátraesett az 5. pozícióba. Nagyon instabil az engő BMW. Gazsónak össze kell kapnia magát az utolsó 3 körre. Ha itt valami érdemlegeset szeretne még mutatni a versenypályán. És egész jó pozícióban van Gazsó, tehát nem is érdemes elváltani róla. Az 5. helyen változatlanul próbálja támadni Észert, viszont az a kigyorsítás nem volt olyan jó. Észer már behúzódik belülre. Elkezd kifele húzni, elkezd kifele terelni a Seatot. Lehet, hogy ez nem volt olyan jó ötlet, mert Gazsó szélnyékben igen komolyan megérkezett. Csak hát ezekkel a gumikkal már nem lehet olyan rövid féktávot venni, és ezt Észer nem tartotta tiszteletben. Észer nagyon csúnyán elfékezte, és Gazsó visszajött a 4. helyre. És lehet, hogy nem lesz még egyszer ilyen szerencséje a Seatnak. És lehet, hogy még egyszer Gazsó nem fog hibázni ott a sikánban. Hozzátenném közben, hogy Neil egyre közelebb van Carlos Rollhoz. Sőt, olyannyira közel, hogy lassan támadni is tudja akár. Akkor nézzük a 3. helyen az előző futam ezüstérmesét. Nagyon komolyan megérkezett Carlosról, kanyarról kanyarra egyre közelebb. Féktávról féktávra érkezik meg a Bajor konstruktőr nyakára. És lehet, hogy a célegyenesben tudja is támadni Carlosról. Sőt, ő nyilván már most megpróbálná. Csak még nem volt meg a kellő távolság, lökött egy kicsit Carlos Rollon. Villantott is egyet, ezzel elnézést kérve. Egy kicsit agresszív volt Neil, bár Carlos Roll is inkább óvatos volt. Nyilván nem szándékos eset volt. Na, innentől kezdve viszont tiszta párbaj. Rolli kigyorsítása viszont sokkal jobb volt. Behúzza belülre az autót, biztos ami biztos, az utolsó körbe lépünk át. Tusi vezeti a versenyt hatalmas előnnyel, már majdnem 4 másodperc. Az itt a VTCC-ben már futamgyőzelmet ér. De én úgy gondolom, hogy Neil, ha utol tudja érni Carlosról, főleg így, hogy Carlos nagyon csúnyát fékezett a 2-es számú kanyarban. Lehet, hogy még Neil egyszer megpróbálja. A célegyenesben már biztosan nem, de még előtte valahol. És Carlos most a Mansell balosát elhibázza, kiszélesítette és ezzel jelentős tempót vesztett, és most Neil megint itt van a nyakán. A sikán is megvan. Carlos alatt nagyon beszitált a BMW, és Neil megint támad, és Neilnak ott a 2. hely. Megelőzi Carlos Rollt, hibázott a BMW, nem tudta megtartani a pozíciót. Próbálja őrizni a 2. helyét Neil, és ez sikerül is neki. Őrületes versenyt csinál, művel, nem tudom még mit lehet, milyen igékkel lehet kifejezni azt, amit Neil bemutat itt a pályán. De egyértelműen a meccs embere. Legalábbis ami a 2. futamot illeti. Óriási tempót ment, egy BMW-t letaszított a dobogóról, még egyet a 2. helyről. Tusit már nincs esélye utolérni, váltsunk is Tusira az első helyen, mivel jön a befutó. És én úgy gondolom, Tusi részéről is ez egy szép teljesítmény, hogy a BMW-vel megnyeri a Hungaroringi 2. futamot, érkezik Neil egy bravúros teljesítménnyel a Seattal, és ismét a 2. helyet szerzi meg, most viszont önerőből. Carlos Roll befut a 3. helyre, Gazsó csak a 4., végül Észer az 5., Gabels megszerzi a 6. helyet, Fekete Imi a 7., Coxi a 8., Dani Papa
a 9. helyen ért célba, aztán még egy Chevy a változatosság kedvéért, Foki 78 a 10. és akkor jöjjön még egy Chevy Sirhan Péter a 11. Aztán egy Seat Zsolt 25 személyében a 12. Mumus a 13. helyen ért célba, Bud és Norcs nem tudta befejezni a második futamot. Elmegyünk egy röpke ajánlóra és jövünk mindkét interjúval. A SimSport TV és az Arrows of Hungarian's Army új sorozattal jelentkezik. World of Tank Show, az interaktív műsort 2 hetente láthatod a legfrissebb vadhírekkel, tankopédiával és sok más extrával. SimSport TV, Magyarország vezető szimulátoros tévéje, ahol a lánctalpak mindent eltipornak. SimSport TV. SimSport TV. Magyarország vezető szimulátoros tévéje. Vissza is tértünk az interjúkkal, és ahogy ígértem, az első és a második futam győzteseit, második helyét és harmadik helyét is kifaggatjuk. Elsősorban akkor kezdjük tehát az első futammal, ugye, ami a gördülő rajttal indult. Szerencsére zökkenőmentesen sikerült elindulni mindenkinek. És akkor ugye a sorrend, ez valahogy úgy nézett ki, hogy Gabesz megnyerte azt a futamot, Nyíl lett a második, és a harmadik helyen pedig Gazsó végzett, ami azt jelenti, hogy elég vegyes dobogónk lett, Chevy, Seat és BMW is volt a pódiumon. Elsősorban tehát akkor Gabeszhez fordulnék. Szia Gabesz, gratulálok az első futamon aratott futamgyőzelmethez, és a kérdés lehet, hogy nem túl megszokott, de ettől függetlenül felteszem, milyen érzés volt nyerni, illetve milyen volt a futam? Hát nagyon jó érzés, nagyon kemény futam volt, főleg az elején Nyíl ment előttem, Gazsó mögöttem, úgyhogy előre-hátra kellett figyelnem, próbáltam nagyon óvatosan menni, tudtam, hogy a gumikkal gond lesz, és úgy fél táv környékén, amikor Gazsó talán csinált egy kisebb hibát és egy picit leszakadt, akkor úgy éreztem, hogy nem kell már annyira hátra néznem, és megpróbáltam Nyíl után menni. Elég kemény tempót diktált végig, és futam végére, amikor már kezdtek kopni a gumjai, akkor
értem utol, többször mellé is értem, de próbáltam nagyon óvatosan, nehogy az legyen, hogy esetleg neki megyek, vagy ilyesmi. Nagyon nehéz féktávok voltak már kopott gumikkal, és nagyon nehéz volt mögötte menni, még véletlenül se hibázott, egyetlen egyszer sem, és végül az utolsó kör, azt hiszem egyik kanyarjában nagy nehezen sikerült mellette elmenni. Nagyon fair, nagyon kemény csata volt, és nagyon élveztem az elsőtől az utolsó percig, és hát óriási érzés nyerni ilyen srácok előtt. Hát ezt elhiszem, és még egyszer gratulálunk ehhez a teljesítményhez. Második helyen Nyílhoz fordulok, akit nem először fogok kifaggatni, és nem is utoljára ezen a mai versenyen. Szia Nyíl, neked is gratulálunk a második helyhez. Te is, hogyha esetleg mesélnél a te szemszögedből a Gabesszel folytatott csatáról, akkor azt megköszönném. Sziasztok! Gratulálok én is mindenkinek, és köszi a gratulációt. Hát nekem is kemény futam volt. Igaz, az elején meglepődtem, hogy elsőként tudtam elfordulni a célegyenes végén, és rögtön ki tudtam autózni egy másodperces előnyt egy körön belül. Utána már csak arra figyeltem gyakorlatilag, hogy Gabesz mikor fog legyalolni, mert tudtam, hogy el fog fogyni a Seatomnak a gumia, ami sajnos be is következett a 8. kör környékén. Úgyhogy onnantól kezdve már csak túlélésre mentem és próbáltam fair módon védekezni. De nagyon korrekt volt Gabesz is, úgyhogy nagyon jól csatáztunk, örülök neki, hogy ilyen jól sikerült ez a futam. A végén meg a utolsó körben már annyira elfogytak a gumiaim, hogy ott már nem is erőltettem a visszatámadást és a védekezésem. Így biztos második hely. Gyűjtjük a pontokat. Értem, és köszönöm még egyszer. Veled még fogunk azért beszélgetni, hiszen a második futamon is elég szép teljesítményt értél el. Na de most a soron következő az első futam, harmadik helyezettje nem más, mint Gazsó. Szia Gazsó, neked is gratulálunk. A kérdést ugyanaz lenne, milyen volt a te versenyed? Szevasztok, üdvözlök mindenkit! Hát nem gondoltam volna, hogy ennyire elszokok a VTCC módtól. Hát viszonylag jól elkaptam a rajtot az elején, Danepapát meg tudtam előzni. Utána végig azon voltam, hogy Nyílt és Gaveszt utolérjem. A szetet azt nem nagyon tudtam belülni, nem is nagyon foglalkoztam vele, egy héttel ezelőtt valamit összedobtam, aztán azzal mentem. Meg is volt az ára féltávnál, elfogytak elő-hátul a gumik, utána kanyarok felét kopkeresztbe. Hát szerencsére meg tudtam tartani a harmadik helyet, de nagyon jött Carlosról és Danepapa mögöttem. Értem és köszönöm, tehát a bajnokságot továbbra is vezetett, tehát ez a kis kisiklás nem került olyan sokba szerencsére, de reméljük, hogy a következő futamokon még ennél is jobb teljesítményt tudsz nyújtani, és gratulálunk még egyszer az első futam dobogósainak, és egyből térjünk akkor a második futamra át, ahol egy kicsit más sorrend alakult ki, kivéve Nyíl versenyző urat, hiszen ő itt is a második helyen ért célba, viszont Tusi nyerte ezt a futamot, és Carlos jött be a harmadik helyen. Úgyhogy gratulálok mindhármatoknak, és akkor hozzá is fordulnék Tusihoz. Szia Tusi, gratulálunk, és ha jól néztem a tabellát, akkor te most ezen a versenyen 2 rekordodat is megdöntötted. Egyrészt megszerezted az első futamon ebben a szezonban a legtöbb pontodat, ami 6 volt, és rögtön rákontráztál ezzel a 25 ponttal, ha jól sejtem. Sziasztok, köszönöm a gratulációt, én is gratulálok mindenkinek. Hát igen, hát erre nem is gondoltam, amit most mondtál. Igazából nem is sok versenyen indultam eddig, azelőtt inkább a Goldenre koncentráltam, így, és most ugye mivel megkaptam a liga adminolásának a feladatát, hát így most már én is részt veszek a futamokon. Igazából én sem nagyon sokat tudtam tesztelni erre a versenyre, azt, ami az előző halasztott futam előtt összeeszkábáltam, hát azzal indultam. Igazából ez a győzelem is annak köszönhető, hogy a második versenyen fordított rajtsorrend van, ugye? Az első futam eredményének első 10 helyezetre meg van fordítva, így a 4. helyről indulhattam, és előttem csak első kerekes autók voltak, így tudtam, hogyha sikerül elkapnom egy jó rajtot, akár első helyen is fordulhatok. És hát elég jól sikerült a
rajtam, és így az első helyre is tudtam állni. Mögöttem Carlos feljött a második helyre, így tudtam, hogy azért kell ezt nyomnom neki. És hát végül is elég jó tempót tudtam autózni, az első pár körben egy kicsit el tudtam lépni 1-2 másodpercre, aztán a középső szakaszban egy kicsit Carlos volt gyorsabb, de végül is tudtam stabilan autózni, nem hibáztam, így meg tudtam tartani az első helyet. Értem, köszönöm és gratulálunk a teljesítményhez, sok hasonlót kívánunk még. Második helyen ismét Nyílhoz fordulnék, ami nem egy meglepő teljesítmény, hiszen óriási versenyt futottál a második futamon. Ehhez még egyszer szeretnénk gratulálni immáron a második helyedhez. Végig csak sikerült ebből valahogy kijönnöm. Erről a futamról egy pár szót, ha tudnám mondani. Nem volt egyszerű futam. Ugye az elsőn kiderült, hogy a gumi az el fog hagyni a futam közepére, végére. Aztán elrajtoltunk, sikerült egy jól elkapnom a rajtot, Gabesz lemaradt, hibázott szerintem, mert eléggé mögöttem kollogott, csak a tükörbe láttam, pedig azt hittem, hogy majd előttem vagy mellettem lesz, de csak az előttem lévőkre kellett figyelni. Ami után meggyűlt a bajom ott a Chevikkel, Coxival és Fokival, ha jól emlékszem. Hát csatáztunk egy picit, vigyáznom kellett a gumira, de sikerült rajtoktól hámoznom magam. Itt viszont volt egy olyan pont, amikor úgy tűnt, mintha a többiek nem akarnának gyorsabban jönni. Úgyhogy kaptam is az alkalmon, és utána eredtem a többieknek. A tempóm az végig jó volt, ha jól emlékszem, a leggyorsabb kört itt is én futottam meg. Aztán láttam, hogy Észer és Gazsó csatázik. Arra gondoltam, hogy mivel egymással vannak elfoglalva, majd oda osonok és gyorsan elmegyek mellettük, amíg ők csatázgatnak. De ez nem így lett, kicsit lassabban sikerült megelőznöm őket. Gazsónak köszönöm. Hát úgy láttam, hogy elfogytak a gumiai, és nem is tiltakozott nagyon a jövetelem és előzésem ellen. Nagyon korrekt volt. Aztán Carlos 2,4 másodpercre volt tőlem, és rohamosan fogyott egy körön belül is a távolság. Ekkor vérszemet kaptam, és utána indultam. És láttam, hogy neki is a gumiai azok valószínű, hogy elfogytak, mert nagyon elfékezgettek, mert túlsodródtak a nyarokon, és egy ilyen túlcsúszást sikerült utána kihasználnom, ahol be tudtam szúrni az autója mellé, és utána már én voltam a jobb éven. Úgyhogy jó kis futam volt, köszönöm. Én is köszönöm a válaszokat mindkét futam esetében, és végül, de nem utolsó sorban pedig a második futam a harmadik helyezettjehez fordulok, aki nem más, mint Carlosról. Szia Roli, gratulálunk a te teljesítményedhez is, a futamról, illetve az időméről is, hogyha szeretnél egy pár szót beszélni, akkor nyugodtan. Hát sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Hát igazából ezek nem az én futamjaim voltak, bár mondjuk nem készültem rá sokat, mert időmérő előtt egy negyed órával mentem fel, aztán éreztem, hogy nem fogom találni az éveket, kipróbáltam több setupot, a Zsótól is kaptam egyet, jár érte a 10 000 film, de szóval igazából ezek nem az én futamjaim voltak, nem teszteltem rá sokat, ennek eredményeképpen nem is voltam túl gyors. Első futamon Dane papával csatáztam elég sokáig, nem bírtam vele egyszerűen, tehát lassabb volt az autón, kanyarokba elhúzott, egyenesbe pedig nem tudtam nagyon utolérni. Egyszer-kétszer, amikor korábban fékezett a célegyenes végén, akkor beszúrtam mellé, de aztán végül is visszaelőzött. Úgyhogy hát az elég küszködős volt az első futam, azt hiszem 5. lettem, a második futamon ugye a BMW-k jó rajtja miatt sikerült feljönnöm a második helyre. Egyes motorerővel rajtoltam, csodálkoztam is, hogy Tusi hogy elhúzott rögtön, de utána felvettem, akkor se tudtam gyorsabb lenni, úgyhogy akkor már csak arra figyeltem, hogy próbálja megtartani a második helyet. Hát ez nem így lett, mert iszonyatosan begyorsult a futam végére, elkezdtem gyorsulni, vagy elkezdtem csúszkálni, aztán az egyik ilyen megcsúszás alkalmával, azt hiszem, hogy ezt említette is, Nyíl az előbb elment mellettem, aztán következő kanyarban már gyorsabb volt, úgyhogy nem az én futamjaim voltak, majd legközelebb javítunk. Rendben, és köszönöm tőle is a válaszokat. Még egyszer gratulálnék az 5 dobogósnak, mivel ugye említettük, hogy ő mind a két futamon második helyet szerzett meg, így az 5 dobogósnak még egyszer gratulálnék. Ennyi lett volna dióhéjban a Hoptó Hungaroringi
VTCC fordulója. Legközelebb ugyebár a Salzburgringről jelentkezünk, ám előtte majd lesz még egy Golden futam, amit ha minden igaz, majd Momussal élvezhettek. Én megköszönöm a figyelmet, Atyónak a segítséget, tartsatok velünk legközelebb is, és ne felejtsétek el, hogy a szerda akkor hoptónap. Sziasztok! Thank you.